Én egy mocskos nagy szemétláda vagyok. Kemény helyzetekben. Gratulálok. Én is. Kőkemény megoldásokra van szükség. Nekem bejön a pali. Garantálom, hogy egy hónap múlva már nem lesz. Lehet, hogy valamit nagyon rosszul csinálok, csak még nem vettem észre. Nem az ORFK WC-ben fogom veled megbeszélni, hogy akarok egy gyereket vagy sem. Érdekes, én mindenhol meg tudom beszélni, hogy mit akarok és mit nem. Ezt kirúgják. Tűz van ebben. A vadonatúj magyar tévésorozat második része jövő vasárnap az M1-en. Ezt kínáljuk ma. A héten nem volt hír, hogy több ezer iskolában rendben megkezdődött a tanítás. Hír és folyamatosan téma viszont az, hogy iskolákat zárnak be, pedagógusokat bocsátanak el, és hogy úgymond sok milliárdot vonnak ki az oktatásból. De ma több pénz van oktatásra, mint valaha, miközben egyre kevesebb gyerek jár iskolába, és tény az is, hogy Magyarországon ma is sokkal kevesebb gyerek jut egy tanárra, mint az unió országaiban. Hiller István miniszter az ellentmondásokról. És tegnap két kormányellenes tömegtüntetés is volt Budapesten, az egyik az életszínvonal romlása ellen, a másik egy holnapra tervezett parlamenti szavazással összefüggésben az állam vagyonának tervezett eladása ellen. Vállalatokról és ingatlanokról van szó. Mi az állam, a közvagyona, és mennyit kell vagy lehet ebből megtartani? Stúdióvita, Lányi András, az Élőlánc Magyarországért mozgalom vezetője, és Podolák György, az Országgyűlés Gazdasági Bizottságának MSZP-s alelnöke. És Magyarországon eddig ismeretlen mélységekben a politikusok megítélése, felmérések szerint ők is általában, és a pártok is általában kifejezetten népszerűtlenek, egyre kevesebben kedvelik, egyre többen nem kedvelik őket, nem bíznak bennük, nem hisznek nekik, és nem hisznek bennük. Mi ez és hova vezet? Vendégünk két fiatal, sikeres, pártján belül népszerű polgármester, Kósa Lajos Fidesz Debrecen és Botka László MSZP Szeged polgármestere. Majd arról, hogyan lehet egy ilyen közegben az általában népszerűtlen politikát úgymond eladni. Erről a politikai marketing két olyan szakemberét kérdezzük, akik mindketten irányítottak már győztes országgyűlési választási kampányt. Vermeer András a Fidesz-szel volt sikeres, Szigetvári Viktor az MSZP-vel. Én azt a rántott csirkemájat szeretem a legjobban, amit a nagymama készít nekem hosszú-hosszú évek óta. Pontosan így. Ínyenc falat percek alatt készre sütött Valdor rántott csirkemáj. Csak a Hungerit készíti önnek ezt a finomságot. Nem kell ügyeskednie, hogy milliókat, tangójátékot és autót nyerjen. Szeptember 12-e és 14-e között a Skandináv Lottó, a Keno és az Ötös Lottó akcióban. A Reálban a kedvező ajánlatokból nem, csak az árakból engedünk. Most a Cerbona műzli szeletek csak 54, a 4 tekercses kreptóvirág toalettpapír pedig csak 259 forint minden Reál és Reálbont üzletben. Gondolkodjon reálisan. A diabétesz szövődményei rendkívül veszélyesek, azonban helyes életmóddal, megfelelő étrenddel és rendszeres vizsgálattal elkerülhetőek. Magas vércukor helyett válassza az egészséget. Az AccuCheck vércukormérővel ön is folyamatosan ellenőrizheti vércukorszintjét. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelő orvosát. Úgy tűnik ismét elkéstem. Az állandó rohanás leginkább a gyomromat viseli meg. Már megint ez a görcsös, égető érzés. Gyomorégés. Nekem ez szokott segíteni. A Quamatelmini csökkenti a gyomorsav termelést. Már napi egy tabletta is hosszantartó védelmet nyújt. Akkor táncolunk? Quamatelmini. Védelem a gyomornak. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a beteg tájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelő orvosát, gyógyszerészét. Renault modell ért el 5 csillagos minősítést az Euro NCAP törésteszten. Válasszon a Renault biztonságos modelljei közül. Renault Megane klímával 2.999.000 forintért. Nyílt hétvége szeptember 15-én és 16-án.
Ne aggódj, a Fasztumgyil gyorsan segít. Jó napot, mit gondol, esik? Ó, igen, a derekam csak úgy sajog. Kenjebe Fasztumgillel. A Fasztumgill mélyen felszívódik, gyorsan csillapítja a derékfájdalmat, a sérüléses és a reumás fájdalmakat. Jó napot, esik ma? Nem, ma szép idők lesz. Amióta a Fasztumot használom, nem fáj a derekam és nem jelzi a rossz időt. Mit mondok ezután a turistáknak? Fasztum, akár esik, akár fúj. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a beteg tájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Tartsanak velünk holnap reggel is. 5 óra 50 perctől a következő témákkal várjuk Önöket. Jeanette vendéghaját vizsgálják. Tuza Péter ügyvéd. Megkezdi munkáját az országgyűlés. Mandur László alelnök. Blitz over. Regőci Miklós a BKV vezérigazgató helyettese. Keresztüzben Gráf József agrárminiszter. Adóváltozások. Vámosi Nagy Szabolcs az Ernst & Young adószakértője. Ez nem reform, ez rendteremtés. Csaba László közgazdász. Gyilkos szülő. Finster Géza kriminológus és Bilkei Pál pszichológus. Új könyv Bush elnök másik arcáról. Heltai András külpolitikai újságíró. Ha tehetik, tartsanak velünk egészen 9 óráig. Várja Önöket a műsorvezető, Orosz József. Hétfőn este 8 órakor jelentkezik ismét a TV ügyvédje. Ha igazunk van, már pedig úgy tűnik, hogy két bírósági ítélet is igazat adott, akkor kiderül, hogy évekre visszamenőleg jogtalan volt minden parkolási büntetés. Szabó urat ugyanúgy hívják, mint azt a Szabót, aki nem fizetett Ausztriában az orvosi ellátásért. Ezért most az ő fizetéséből vonják a tartozást. Hétfőn este 8-kor várom Önöket. A Koszi klán és a rendőrség megdöbbentő titkokat árul el a Diósdi kettős gyilkossággal és más maffiavádakkal gyanúsított testvérpár egyik tagja arról, szerinte miért menesztették viharos gyorsasággal az ellenük folyó nyomozás vezetőjét. A maffia vezérnek kikiáltott férfi most először nyilatkozik. Valami bűzlik, 40 ezer üveg hamis parfümöt találtak a magyar határon egy kamionban. Rejtett kamerával jártuk a piacokat és vegyészeket kérdeztünk, ki mit fúj magára, vagyis olcsó parfümnek hívja a leve. Kékfény. Hétfőn 21 óra 10-kor az M1-en. Milyen zenét játszik? Még együtt írok zenét, ilyen R&B könnyű zenét. You don't know what you mean to me. Tudja a tátos asszony? Hát itt az előbb megtanultam. Komolyan? Ez tetszik. És ölejött a puszta padon. Társulat extra. Zsűritagok és versenyzők egy kicsit másképp. Például hidd azt, hogy igaz. Jó, akkor álljunk át a másik oldalra. Rajta. A Társulat extra kedd este az M1-es. Internet nélkül minden nehezebb. ADSL havi 2990 forinttól. Garantált ár. Havi díjmentes próbahónap. Ajándék internetoktatás. Mire vársz még? Hívd az 1234-et, vagy keresd a T-pontokat. T-online. Az Allianz az élet minden fontos pillanatában világszerte biztos hátteret nyújt. Például, amikor azt szeretné, hogy befektetései dolgozzanak Ön helyett. Vagy amikor minden értéket biztos kezekben akar tudni. Akkor is, amikor felismeri, hogy minden nap tartogathat meglepetéseket. Bármit is hoz az élet, az Allianz biztosítói, befektetési és banki szolgáltatásaira egyaránt számíthat. Pénzügyi megoldások A-tól Z-ig. Allianz. Hajarszalon. A hajszobrászai a város szívében. Szürke kapitány diagnózisa. Görcsös erőltözés új találmányok felfedezésére. Kim a csőtelefon. Ezentúl ingyen beszélhetünk egymással. Egyelőre 2 kilométerben gondolkodom. Kapitány, a UPC-nél már eleve 0 forintért beszélhetünk. Agykéreg diszfunkciók, csőlátás, zavarodott tekintet. Digitális UPC telefon most csupán 990 forintos havidíjért. Hálózaton belül 0 forintos perc díjjal. Hívja a 1221-et, vagy rendeljen online 0 forintért.
Nem kell ügyeskednie, hogy milliókat, tangójátékot és autót nyerjen. Szeptember 12-e és 14-e között a Skandináv Lottó, a Keno és az Ötös Lottó akcióban. OTP szabad felhasználású hitelek. Megdöbbentően kedvező feltételekkel. 1 millió forintonként havi 4290 forint törlesztő részlettől. Bármire költheti. THM 5,88%. OTP Bank. Megbízunk egymásban. Szia! Jól légy! Az új kitekat megfelelő mennyiségű energiát és extra fehérjét biztosít cicájának, hogy mindig készen álljon az új kalandra. A nevem Kattusz. Kitekattusz. Hogy telt a napod, lustaság? Kitekat, semmi cicó. Faljuk az életet! Ellentmondásos tanévkezdés, ellentmondásos vagyontörvény, soha nem mért mélységekben a politikusok és a politika támogatottsága. Ezzel foglalkozunk ma. Az iskola, sokat felújítanak a megmaradtak közül, de renoválják-e végre magát az iskola rendszert, amelyet az elmúlt évtizedekben sikerült annyiféle irányban elindítani, hogy talán már maga sem tudja, hol van. Sok volt a pedagógus, egyre kevesebb a tanuló, az elbocsátások ezt megoldották, de más történik-e? Van-e erő és bátorság az igazi változásokhoz? Hiller István oktatási és kulturális miniszter. Nagy meccs is lehet az országgyűlésben holnap, ha a képviselők megszívlelik, amit néhány civil szervezet követel. Ha már a köztársasági elnök más okokból visszaküldte a vagyontörvényt, állítsák meg az állami cég és ingatlan vagyon állítólagos elkótyavetyélését. De hát mi az állami vagyon? Összevonják-e maradékát egyetlen szervezet alá? Mi maradjon kívül, mit adjanak el? Miért éppen azt? Igaz-e, hogy az állam csak rossz gazdája?